Sziasztok! Ma egy egyszerű, gyors reggelit szeretnénk megmutatni, ami nagyon egyszerű alapanyagokra épül. Amit itthon találtam. Volt itthon krumpli, egy nagyobb darab, körülbelül egy olyan 15 dekás darab. Van itt 1, 2, 3, 4, 5 darab tojás, illetve egy fej hagyma, egy nagyobb gereszt fokhagyma, illetve 2 szál virsli. Na, ebből hogyan lesz egy fenséges reggeli? Már is mutatom, ez ugyanis a tojásos burgonyatorta. Természetesen ez a koronás tojás, ez a Lázár séf ráckevei tojásai. Méghozzá egy különleges csomagolásban, ami egy okos dobozt jelent. Mitől lesz okos ez a doboz? Hát attól kérem szépen, hogy rajta van 2 QR kód, ami mindig tartalmaz olyan reggeli, vagy éppen piskóta recepteket, vagy éppen valami tojásos receptet, ami ehhez a tojáshoz kapcsolódik, illetve könnyen és gyorsan elkészíthető. Van itt egyébként már, hogyha megnézitek, piskóta recept, a csoda piskóta recepten fönn van, ott van a húsgolyó különleges bundában, csirkemell bundázva, illetve még számos olyan recept, ami nagyon gyorsan, nagyon könnyen elkészíthető, mert hiszen mindenki szeretne valami újat, egyszerű, gyorsat és finomat és egészségeset az asztalra tenni, hát akkor íme a tárház, a QR kód alatt megtaláljátok. Na, de egyébként további termékek is vannak, hát hadd mutassak be akkor termékbemutatót, tehát nem tudom, hogy ki találkozott már a nagy chili challenge-el, a zöld verzióval, ami ugye nagyon finom és ízletes, és nem csíp már annyira, mint a elődje, ugye a mindenkit próbára tevő nagy chili challenge, de itt van például a borom is, ami egy cirkusz a konyhában névre hallgató gyöngyöző bor, 2021-es, egyébként nagyon finom és ízletes félszáraz borról van szó, csak libamájhoz igyátok. Nem vicceltem, természetesen nem csak a libamájhoz, sőt, inkább pezsgő helyett üdeg kocintáshoz, névnapra, születésnapra, ünnepekre való. Na, de térjünk vissza a recepthez, mert hogy ugye erről van is szó, csak csupán dicsekedtem egy picit a repertoárommal. Na szóval, veszünk egy edényt, ez egy olyan turmix, amiben mindent együtt fog ledarálni, ha ez nincs meg valakinél, akkor külön-külön természetesen reszelje le a hozzávalókat. Ilyen például a burgonya, ilyen például ugye a fokhagyma, illetve a vörös hagyma is. Ha az arányokat nézzük, akkor egy 20 deka burgonyához egy nagy fej fokhagyma, illetve egy nagy fej vörös hagyma való. Viszont ide fogom beletenni még a virslit is, így, hoppá, valamint az 5 darab tojást. Na, természetesen saját tojás, hát nézzétek meg, hát mennyire gyönyörű. Na, az egészet egyébként egy serpegyőbe fogom kisütni, na de először jöjjön a darabolás, ugyanis pár perc alatt nagyon apróra föl darabolom. Na, egy pár másodperc, és össze is darabolta a gép. Veszünk egy serpenyőt, fölforrósítjuk, illetve az aljára és az oldalára teszünk körülbelül legalább egy fél deci olívaolajat. Igen, ehhez ilyen sok kell. Természetesen a napraforgó is jó. Na, hogyha meg vagyunk, tehát mondom, hogyha nincs gép, akkor sajnos kézzel kell reszelnétek, de elég hozzá a nagy lyukú reszelő is, nem kell a picivel szórakozni. Jó, hát az egészet fogjátok, és aztán beleöntitek. Így. El kell simítanunk, így, ugye összekeveredett a tojással. Így. Szépen kirakjátok. A tetejére is jön egy kis olívaolaj, így. Akkor jöhet a só, tudod, eddig nem használtunk. Ide a tetejére fogjuk szépen szórni. Így, legalább egy 2 teáskanálnyi mennyiséget, és szépen majd le fog csorogni, beszívódik, és nem sütjük tovább itt a lapon, hanem fogjuk és berakjuk a sütőbe. Tehát ennyi. Kérem szépen, így. Olyan edényt használjátok, aminek bírja a nyele a 145 fokot, mert hogy ezt 145 fokra kell berakni. Nagyon egyszerű, itt látjátok, hogy viszonylag az alsó rácsszintre, hőlégbefúvásra, és 145 fokra süllyél. A sütés idő körülbelül 15-20 perc. Miközben sült a tojás, az egy kicsit előkészültem a tálaláshoz, sütöttem ki egy pár szelet bacont, hogy azért még legyen rajta egy kis feltét, kikevertem egy kis házi majonézt, illetve összeszeleteltem, finomra vágtam és vékony
félfőre felszeleteltem lila hagymát. Ami még itt van egy kis különlegességes, petrezselyem, reszelt csemegeuborka és majonéz összekeverve. Jó? Ez a 3 dolog lesz az, ami még megékesíti ezt a könnyű és gyors reggelinek, ebédnek, de vacsorának is beillő tojásételt. Na, és akkor íme itt van a kis cucli-mucli, remeg, mint a kocsonya. Ó, nézzétek meg, azt a mindenit. Veszünk egy platót, ráhelyezzük a tetejére, így, és aztán az egészet megfordítjuk. Puff, pong, tadám, nézzétek, milyen kis fenséges, milyen aranyos. Ilyenkor még egyébként egy kicsit várni kell vele, hogy egy kicsit meghűljön, kicsit helyre kell pofozgatni, de látjátok, hogyha a burgonya nagyon apróra van vágva, vagy le van reszelve, akkor ilyen hamar és könnyedén meg tud puhulni. Hát körülbelül ugye ez 20 perc, nem is körülbelül 20-21 perc volt pont a sütőben, és akkor ugye még egy picit várni kell vele, hogy fogyasztható legyen, körülbelül 5-10 percet, de addig megdíszítjük. Na, a lényeg, hogy ilyenkor én még a majonézt így melegibe kenem rá, hogy be tudja inni még a krumpli, és akkor megmondom őszintén, hogy sokkal szaftosabb lesz, és délután is, amikor kihűl, akkor is még fogyasztható, mert nagyon kellemes és szaftos marad még akkor is. Jó? Így felturbozzuk, mint egy tortát, akkor jöhet rá a lila hagyma, így. Na, jó, megküldöm, nem baj, már fájt vele a has, de nem baj. Addig együk, amíg lehet. Na, és ha az árakat nézzük, hát ez egy egyszerű, gyors étel, és talán nem is kerül annyiba, hiszen azért olyan sok húst nem tartalmaz, bár ma már minden drága. De a lényeg, hogy a tetejébe azért még teszek egy kis békönt, így nézzétek meg, az kis lecsöpög róla ez a zsír, ami kicsit így kioldódott, hát ennél szebb tortát én el sem tudom képzelni magamnak, tehát ezt érdemes elkészíteni hétvégén. Így beteszed az asztal közepébe, és ha megmarad esetleg valami folytán, akkor még a délutáni ejtőzésnél is lehet egyébként fogyasztani. Itt még a zsírt, igen, azt még így rácsöpögtetem, azt is így be, és akkor amiről még beszéltem, ez a kis petrezselymes és csemege uborkás kis szósz, az is mint egy ilyen kis dísz kerül rá. Nézzétek meg, és ezzel el is készült maga az étel. Még oda egy kis finomra vágott lilahagyma, így, és meg vagyunk. Ha van otthon friss petrezselyemzöld, még azt még küldjétek meg szép csokrot a közepébe. Na! Hát igazából ennél jobb reggeli nem kell, hozzá pirítós természetesen, vagy friss, vajas kifli. Azért vágjunk is bele, hogy mégis hogy néz ez ki. Ezek egy tányért, és már mehet is rá. Ó, hát így néz ki. Gőzölög a pite. És akkor nagyon egyszerűen vágtok bele, nézzétek, még krémes, szaftos. Ó, így, és már mehet is. Próbáljátok ki ezt a receptemet is. Sziasztok!